Na fogadjunk, hogy nem tudtad. Mitől más a Ramster optika? Nálunk a jövő néz a szemedbe ma. Nem ketteszi tábla, nem retro módszer, hanem Zeiss gépek pontos és korszerű rendszer. Az iProfiler térképet rajzol a szemedről, 1500 pontból mutatja, mit rejt a belső. És klipszon lencse személyre szabva, éjjel és nappal is kristálytiszta. A VisuScreen nem tábla, hanem élmény, gyors, pontos és nem lesz többé kérdés. A forrópter digitális, nem kell próbakeret, iPad vezérli, minden adat mehet. A Pola teszt kimutatja, ha fáj a fejed, segít, ha migrén vagy fáradt szem vezet. Biomikroszkóp figyel a részletekre, szürke hályog retina, minden kiderül benne. A tonométer nem ér hozzád, mégis lát, magas szárnyomást jelez, ha baj van, szól hát. A keret kiválasztás sem csak divat, a VisuFit beállít, hogy a lencse pontos marad. Ez így lesz tökéletes, személyre szabva, Ez Ramster optika. látás újra gondolva.